Heroinistaként rengeteg kihívásom volt, amivel meg kellett küzdenem, de a legnagyobb az volt, hogy hogyan szerzem vissza az akaraterőmet, amit a drog elvett tőlem. És aztán rá kellett jönnöm, hogy ez az akaraterő, hát ez bizony egy nagyon hűtlen szerető, egyszer számíthatok rá, egyszer nem, ott van, nincs, valamikor túlcsordul, valamikor egyáltalán nincs, és ezen kezdtem el gondolkodni, hogy hogyan lehet ebből az őrületből kikerülni, és amikor rájöttem arra, hogy tulajdonképpen nem kell nekem mindent megoldanom. Vannak univerzális törvények, amikben bízhatok. Nem magamban kell bíznom, nem abba kell bíznom, hogy legyen erőm valamit megcsinálni, vagy hogy elég okos vagyok-e, vagy ügyes vagyok, hanem egyszerűen abba kell bíznom, hogy ember vagyok, és emberi teremtettségemből kifolyólag képes vagyok változni, és képes vagyok olyan irányokba haladni, amik hosszú távon engem támogatnak.